Kenu, nyugi. Jó a Kenu, csak megjelenítom az ujjaimat. Ki a kedvenc játékos társad a csapatból? Mind a ketten. Tehát Szorcsik Viki. Öten nagyon jó, ez nem kérdés, csak így beszélgetünk. Köszönöm. Viszont ha már kicsit összeugrasztom őket. Na, ha már ő a kedvenced, akkor bizonyára tudsz róla mindent. Például azt is, hogy mekkora Szorcsik Viki csípőbősége. Ja nem, a kék. Ugye, 90-60-90. A szupermodelleké. Aha, 90. Szerintem... Ugye azt mit mondasz? A csípőbőség. Ja, csípőbőség. Ki mondta? Nem, Ezt se tudom. a csípőbőség. Számoljunk visszafelé. Lökd be a Manu. 52. 2. Ne viccelj. Meg erőbőségnek is. 2-t mondott már. Ha neked ez a fajta nő az ideálod, akinek 52, akkor megérdemled a sarat! Jó voltak, Tomi. 94, baba! Sőt, nem tévedtél sokat, csak 40 centis. Kinek 52 kislányomnak? Egyszerűen az első kérdés, hogy kiül a sárkvíz trónján, az egyszerűen hirtelen így puk-puk-puk, de aztán bevillant, hogy én ülök ott. Úgyhogy ez szerencse volt, mert egy kicsit megnyugtatott, és utána tudtam tovább hasítani egészen a Viki kérdésig. Arra kérem a vörös csigákat, hogy a két férfi konferálja föl a harmadik társukat, a nőt, aki többször hangoztatta, hogy a 60-as csípő, az csak az övé lehet. Raz, dva, tri. Rakiti! Készen állsz, Tündi, a játékra? Kicsit izgulok, de... Nagyon jó. Hány gyermeke van Zsidró Tamásnak? Ó, 3. Innen szoktam visszaszámolni, tényleg annyi van. Második kérdés. Nem könnyű. Hogy hívják Gangsta Zoli kislányát? Ó, azt a gyönyörű kislányt Zoénak. De azért. Na, Nem én. találkoztál már vele személyesen? Személyesen még nem. Igen. Nem is fogsz, az Zoli nem engedi. Mehet. Kell majd félteni. 3-as kérdés következik. Mi Homer Simpson kedvenc étele? Én tudom. De tudod? Ne nézd a Tündi rám. Utána elmondhatom? Engem nézd csak. Homer Simpson. Azt se tudod ki az a Homer Simpson. Annyit mondok, hogy heteroszexuális, tehát ne ijedj meg a nevéből kifolyólag. 5. Mondj valami ételt. Mondjál valamit. Valamit mondjál már. 3. Tejbegríz. Ez milyen jó. Lehet, hogy az. Igen, 1000 ételből lehet, hogy mondtad. Tündi, mi alapján döntöttél a tejbegríz mellett, ha még soha nem láttad ezt a sorozatot? Elképzelhető, hogy ez egy jó megérzés? Női megérzés. Szerinted, hogy ilyen sokat húzom az időt, lehet, hogy ez egy helyes válasz? Akár lehet. Nem hiszel magadban, ugye? Nem nagyon. Kár is lenne. Nagyon féltem, amikor fölültettek oda a mészárszékbe, vagy ha itt tetszik, villamosszékbe. A zuhanás nem volt jó érzés, de olyan gyorsan történt, hogy mire észbe kaptam, már ott voltam az iszapban. Elnézést kell kérjek, mert egy picit én is hibás vagyok, mert hozzászoktam a Varga Győző és a Zsidró Tamás által produkált nehézségi fokozathoz, és egy kicsit erősebben lőttem meg a Tündét. Ezért lehetett, hogy a Sputnik lezuhant és belállt fejjel az iszapra. Úgyhogy Ferikén, én feladom ezt az itteni munkámat felül. Arra kérlek, hogy gyere fel ide, én hagyj menjek le, és hagyj szólítsam ide fel hozzád azt a hölgyet, aki az ezüst lajhárokat képviseli, Szorcsik Viktóriát! Na figyelj, jön az első kérdés. Nagyon könnyű,
Mi az igazi neve LL Juniornak? Lesi László Csaba. Ez nem húzom az időt ezzel. Lesi László Csaba. A második. Jaj, rettegek. De tényleg? Mikor született? Kicsoda? Kisszel Tünde. Azt. Hát gyerekek, ezt mivel ő maga se tudja. Így van. 18 múltam. Nem, hanem senki nem tudja, hogy Tünde hány éves, így mi se tudjuk, hogy hány éves, mert azt ő nagy titokban tartja, tehát nem tudjuk, hogy mikor született. Így van. Nézd, Viki, a kérdés az, hogy mikor született Kisszel Tünde. Van olyan ember, aki tudja rá a választ. Mi azt hittük, hogy te is ezek közé tartozol, úgyhogy a válasz helyes. Senki sem tudja, nekem vannak információk, de nem árulom el. Nem buktatom le a művésznőt. Jaj, köszönöm. Imádom. Jó vagy. Tünti, egyébként nem akarod megmondani? Nem. Az évtizedet? Csak az évtizedet? Nem, Az évszázadot. Csak annyit, hogy 18 múltam. Ja, évszázadot, évezredet, Mi Varga Győző kedvenc étele? Varga Győző kedvenc. Mondok valamit. Kukoricapuding. Sógi. Marapörköt. Figyelj, Nem a sárleves. kettő is van fölírva, egyet mondj. Sárleves. Megyelmes mi? 3, Bableves. 2. Bableves? Na? Hát meg fogtok lepődni, mert hogy a válasz nem helyes. Megúszta a hajat. Mi a kedvenc ételed? Mákosguba. Megrakott krumpli. Szorcsik Viki úgy esett bele a sártengerbe, hogy a haja majdnem, hogy egy cseppet se lett sáros, vagyis vízes. Így tanítottam, hogy még egy ilyen extrém esést is úgy tud kialakítani a levegőbe, hogy a haja az nem mozduljon el. És hát akkor jöjjön a Vörös Csigák utolsó játékosa, az Isten, a férfi, aki egész héten borzalmas rosszul teljesített, viszont itt az ide javítsott, Gangsta Dögrény Zoli! Kedves Vörös Csiga, Én? remélem, hogy érzed, hogy mekkora nyomás nehezedik rád megint. Eddig nem jó teljesítettél stressz helyzetekben. Azt érzem akkor, igen. Jó, akkor, de figyelj, hogy megszerpent, azonnal egy kisgyerek lett, ahogy elindult a szívbe. Magasabb vagy, haver? Okos legyél, tudod. Művész úr, emlékszik arra, amikor Kijövök onnan. maga egy magyar filmben hóhért alakított? Na hát nem volt túl Jó érzés? Én megpróbálom ugyanazt megcsinálni. Jó, mehetünk! Megjegyeztem a nevedet is, meg az arcodat is. Kovács! Semmi baj. Kedves Gangsta Zoli, az első kérdés. Hány hónap van Kisszel Tünde 2003-ban megjelent naptárában? 12, mint mindegyikben. Beugratos. Ha 12, akkor ez mitől kérdés? Ez túl Hát ez egyértelmű lenne, nem? Hát ez az. A válasz helyes. Reméltem, hogy megmásítod egyébként. Volt ebből, de még én is azt hittem, hogy hülyeskedsz nekem, hogy ezért 13-ban benne. Igen, lehet, hogy van egy bónusz, hogy Donatellával, hát ki tudja? Mi Zsidró Tamás nagynényének és nagybátyjának a foglalkozása? Tomi oda sem mer nézni. Ez kemény. Hát én is vagyok. Te ezt így nekem szegezed, érted? Annyit segítek, hogy nem Ács. És azért nagyon korrekt fogadta. Fogalmam nincs. Nem Kovács. Ezért szeretek veled. Vonad, jó műsorban. édes a***ot tudja meg. 5, 4, Fodrász, mit tudom 3. én? Bingo. Szerintem jó, nem? Fodrász. Micsoda? A fodrász, hát mit mondjak? Hát őt tudom csak, hogy micsoda. Nem, hát egy családindítat. Zsidró Tamás nagynénye és nagybátyja eredetileg Ne fogdosd a széket. Jó. fodrász! Hát ezt nem hiszem el! És ez tényleg abból, hogy ő most Hát nem fodrász? abból, hát mit mondanunk kell valamit? Mit mondjak? Hát jó, de miért nem azt mondtad, hogy lakatos? Mesélt. Mert olyan fehér színe van. Szorcsik Vikihez kapcsolódik a következő kérdés, Remek. mégpedig az, hogy mekkora Szorcsik Viki melbősége.
Mit mondod a Tomi? 52-t mondod a régbőség, és az nagyon hülye volt. Ugye? És 93 a csípő. Az arányos, az a 90, 60, 90? 93 a csípő, ezt megegyeztük. És ő arányos? Az. Mennyi? Zoli, 5, Jó, 92. 3, 92? Mit tudom én, hát. A válasz Helyes. nem helyes. Lehet, hogy elárulom, Szorcsik Viki melbősége legalábbis a honlapja szerint 88-as. Az nagyon rég volt Nem érdekel. Tippelés volt, picit genyó volt, honnan tudja ön a Szorcsik Viki melbőségét, sose kerültem vele semmilyen kapcsolatba, mármint közelebbibe. Következik most az ezüstlajhárok utolsó hőse. Az ezüstlajhárok egyelőre 20 ponttal állnak a második helyen, úgyhogy behozható Junior. Csak meg kell csinálni legalább 4 kérdést, vagy inkább 5-öt. Gyere ide! Gyere! Hogy számolta ki? Folytasd énekelve a következő számot. Énekelve? Hol van az a lány, aki tudja? Hogy mitől lennék boldog újra, hol van az a szép, ami nincs, már ez egyszerű. A szívem? A szívem csak téged vár. Na hát én is tudom. Féltem, hogy zuhanni fogok itt lalalázva. Gangsta Zoli jobb kezének 4 ujjára 4 számban tetoválva. Ezeknek a számoknak az összegére vagyunk kíváncsiak. Az összegére? Az összegére. Hát ha tudjuk, hogy mi van oda tetoválva. Mi van Gangsta Zoli? Na. 4 ujjára tetoválva. Valószínűleg. Annyit elárulok, hogy a balra az van tetoválva, hogy punk. Punk. Arra emlékszem én is. Punk. Na és a jobbra nem emlékszel? 1956, nem tudom. Jó, Már volt, vagy nem tudom. Arra gondolom. Akkor még nem is él. 57, vagy 58 körül. 60. De szeretlek. Hány válasz létezik? 2. Hány válasz létezik? Hello! Borulj ebbe! Ne, várjál. Mit tudom én? Válasz egyébként Junior, amit mondta, hogy 1956. Akkor még nem is él. Jó. Jó volt? Nem. Gondolkodtam, mondom, nehogy már a Rákóczi felülökjön meg engem. Bepattanok én magamtól is ebbe. Most azt hallottam, jó tesz a sérónak, a iszappakolás, meg a bőrnek. Borzalmas nagy küzdelem volt, de megérte, ugyanis megszületett a végeredmény, drága barátaim. Mondanám is az összpontszámokat. Az ezüst lajhároknak egész héten 209 pontot sikerült. Nagyon szép teljesítmény, gyönyörű játékkal. Ezek szerint ők még nem tudják, ha ennyire örülnek, hogy a vörös sikáknak 233! Gratulálunk, gyertek, kaptok kupát is, nézzétek meg, Nyalókából. Ezzel természetesen ők formálnak jogot arra, hogy itt legyenek majd a szuperdöntőben. Igazán köszönöm. Nagyon kedves vagy, te is jól vezettél ma műsort. Tessék. Ja, bocsánat, narancssárga. Tündikélek a piros. Tündi. Hírszerűen a piros. Adhatok 2 Persze, köszönjük. Nyaljátok meg, így van, meg kell kóstolni, hogy milyen nézzük. Igazi? És azt pedig adod a győzőnek. Gratulálunk, nagyon jól játszottatok. Önöknek is köszönjük szépen az egész heti figyelmüket. Ne felejtsék el, jövő héten egy olyan héttel várjuk önöket, hogy én ma most sírok, szupermodellek. 6 szupermodell, itt az ezek megőrültekben, úgyhogy ha tehetik, már pedig miért ne tehetnék. Tartsanak velünk újabb őrült játékokkal és újabb 2 csapattal várjuk a tisztelt nézőket, mert ne feledjék el! El van a celep, ha játszik. Jó éjszakát, jó hétvégét, csokolom. Kedves nézőink, ha önök most azt hiszik, hogy ezzel vége, hát tévednek. A jövő héten egy újabb kortermet nyitunk azon celebek számára, akik most szándékoznak megőrülni. Mivel nem akarjuk, hogy ráunjanak vidám műsorunkra, hétfőtől 6 bombázó küzd majd az önök kegyeiért és a magas nézettségért.